Minden kicsit várunk, valaki jön, 5 perc. We are still waiting for 2 other persons, but if they are not arrived, we are going to start in a couple of minutes. Tökéletes. Kezdjük. Bocsánat, kérek kicsit, nekünk az első ilyen izgató napunk, 2 hónap készültünk, ez elnézést kérünk. Akkor magyarul kell beszélni, nem? Itt mindenki nincsen már. Hol van? Hát ők konzulátusból jöttek, ők magyarul értik, akkor magyarul készülök. Akkor igen. Magyarul és angolul fogjuk. Nagyköltség végre. Majd végre. Magyarul
Tisztelt vendégeink, kedves barátaim! Szeretném kifejezni őszinte hatalmat mindannyiunkat, amiért ma időt szakítottak arra, hogy eljönnek és megosszák velünk a különleges pillanatot. Engedjék meg, hogy kimélem ez a nap számunkra valóban nagy jelentőségi bír. Több mint 15 éve élek Magyarországon is. Ez ide alatt lehetőségem volt milyen megismerni a magyar nép mindennapi életet, hagyományait, szokásait, nyelvet, kultúráit és gasztronómiát. A magyar törvényeket tiszteletben tartva élő között kerültem ehhez a néphez, és egyre erősebben éreztem a magyar és kazak nép között a lelki közösség történelmi rokonságot. Így van számomra szívügyemben, hogy két nemzet között még szorosabb hidat építsek. Ez a Dear guests, dear friends, I would like to express my sincere gratitude to each of you for taking the time to join us today and share this special moment with us. Allow me to emphasize that this day holds truly great significance for us. Having lived in Hungary for over 15 years, I have had the opportunity to deeply learn about the everyday life, traditions, customs, language, culture, and cuisine of the Hungarian people. While living here in full respect of the laws of this country, I have grown close to this nation and increasingly felt the spiritual kinship and historical ties between the Hungarian and Kazakh peoples. Strengthening this bond and building a cultural bridge between our nations has become a mission close to my heart. Ez az elhivatosság vezetett a Kazak Etnosport és Kulturális Egyesület megalapításához. Hiszem, hogy minden embernek megvan a maga küldetése a társadalomban. Ugyanígy szeretném külön megköszönni Attila Balázs, Marti és László munkáját, akik fáradhatatlanul dolgoznak velünk közös céljainkért és jelentős mértékben hozzájárulnak kulturális örökségünk alakulásához. Magyarországon élve elkezdtem kutatni a magyar nép régi életmódját. Kutatásaim során különösen felkeltette az érdeklődésemet Molnár Ferenc író és drámaíró a Paul utcai fiúk című művében, valamint a Lépinka folyóiratban említett régi gyermekjáték, a bikázás. Ezek a leírások ösztönöztek arra, hogy mélyben megvizsgáljam bikázás és folyózás eredet és hagyományát. Rájöttem, hogy ezek a játékok egykor a gyermekek fizikai erejének fejlesztésében, szellemi éresedésében és stratégiai gondolkodásában fontos szerepet játszottak. This dedication led me to the establishment of the Hungarian Kazak Etnosport and Cultural Association. I firmly believe that every person has a unique mission in society. In this regard, I would like to also extend my heartfelt appreciation to Attila, Balázs, Marti, and László, who work tirelessly alongside us and significantly contribute to the preservation and promotion of our shared cultural heritage. While living in Hungary, I began researching the ancient lifestyle of the Hungarian people. During this research, I was particularly intrigued by references in the writings of author and playwright Ferenc Molnár, especially in the Pál utcai fiúk, as well as in the Lipinka magazine, where the old children's game, so-called bikázás, was mentioned. These accounts inspired me to explore the origins and history of bikázás and golyózás more deeply. I discovered that these games once played an important role in developing children's physical strength, mental sharpness and strategic thinking. A kutatás során megtaláltam a párhuzamokat és magyar játékok nagy hasonlóságot mutatnak a kazakh vészász, a török népek bestás játékáival, valamint golyózás különösen közel a kazakh aszhatú és kirgiz ordó játékokhoz. Mindez ismét bizonyítja népünk között gyökerét és lelki rokonságát. Napjainkban gyermekeinket okostelefonok és digitális eszközök között nőnek fel. Ennek vannak előnyei, de bizonyos kockázattal is. Ezzel úgy gondolom, felelősségünk, hogy megőrizzünk és tovább adjunk ősünk hagyjátékát,
hogy az ősi nomad játékszelleme ne vesszen el a jövő nemzedéki számára. Egyesületünk célja, hogy olyan hagyományos szellemi és ügyességi játékokat, mint a tózmalak, mangala, asztogató orda, valami magyar vikázás és golyózás modern sportként fejleszünk tovább és nemzetközi szinten népszerűsítsünk. Büszkén mondhatom, hogy ebben a irányban elkötelezetten dolgozunk és hozzájárulunk közös kulturális érték fennmaradásához. Further explorations revealed striking parallels. These Hungarian games closely resemble the Kazakh Bes-Asik and the Turkish Beşiktaş games, while golyózás shows strong similarities to the Kazakh Asik-Atú and the Kyrgyz Ordu games. This once again highlights the shared roots and spiritual kinship between our peoples. Today, children are growing up surrounded by smartphones and digital technology. While this brings many advantages, it also carries certain risks. This is why I believe it is our responsibility to preserve and pass on the heritage of our ancestors, ensuring that the spirit of the ancient nomadic games is not lost to future generations. The goal of our association is to further develop and promote traditional intellectual and skill-based games such as Tózfumalak, Tózkorbol, Mangala, Bestepse, Asikatú, Ordu, as well as the Hungarian vikázás and golyózás, presenting them as modern sports and introducing them on the international level as well. We are fully committed to this mission and proud to contribute to the preservation of these shared cultural values. Most szeretném mondani Azerbajdzsáni Kulturális Ház elnöknek, Ibrahimnak, és neked is nagyon köszönöm Ferhana Harunnak is, hogy nekünk ezt a helyet átadott. Még egyszer szeretném megköszönni, hogy életükkel megtiszteltek és említett rendezőnk helyet. Most pedig tisztelettel felkérem Marát Asqarov, a Kazak Köztársaság rendkívül konzulátus Magyarországon, hogy mondja el önöknek beszédet. We would like to thank first of all Ибраһим and the Azerbaijani Cultural Association to let us present hold our opening ceremony today. So thank you for being here, and thank you for the house that you provided. And dear guests, once again, thank you for honoring us with your presence and adding significance to our event. Now we'd like to give the floor to Marat Asqarov from the Kazakh Consulate to greet us as well. Köszönöm szépen, elnök úr. Mindenkit üdvözlöm a Kazak Köztársaság Magyarország Nagykövetségi nevében, és tiszteletben köszöntöm még egyszer önöket, és a Kazak Magyar Etnosport alapítványok ünnepélyes megnyitása. Mindenkin előtt szeretném őszintén gratulációt kifejezni Zsanarbül asszonynak és önnek a csapatnak, hogy akik a munkájukkal és szakmai hozzáállásukkal hozzájárultak a fontos kezdeményezés megvalósításához. Zsanarbül asszony, sok sikert kívánok az alapítvány jövőben tevékenységehez, és bízom benne, hogy a munkája hosszú távon kézzelfogható és eredményeket hoz mindenkit és az országok között, két ország között. Köszönöm szépen! Következő itt vannak közöttünk polgármester úr, helyettes szeretnék átadni szót, tiszteletben. Jó napot kívánok, engedjék meg, hogy bemutatkozom. Én Szentgyörgyvölgyi Gábor vagyok, 5. kerületi önkormányzat képviselője, és mindenképp át kell, hogy adjam testvérem Szentgyörgyvölgyi Péter polgármester úrnak az üdvözletét. Isten hozta önöket a belvárosba. A belváros azért sikeres az elmúlt években, mert a belváros az színes, ennyire nyitott minden kulturális együttműködésre, minden kezdeményezésre. Mi személy szerintem itt testvéremmel mindig is lovas emberekként erősen érdeklődtünk minden keleti
kultúra és rokonnép hagyománya iránt, úgyhogy engedjék meg, hogy először vagyok itt, de otthon érezzem magam ebbe a körbe. Az tanácskozásukhoz és az Egyesület alapításához pedig sok sikert kívánok. Köszönöm szépen. Right. So let me welcome you once again. So first, let me introduce myself. My name is Balázs Güntér. I am one of the establishing members of the association, and he is Attila, the same one of the establishing members of the association. Yes, we are going to hold a short or like medium length presentation about our association. I'm going to present in English. Attila will extend this and also translate a little bit in Hungarian. So that's how we are going to manage this bilingual presentation. So first, let's see what we are going to talk about today. We are going to present our past. So we are going to introduce you to our past. It's a really interesting and funny story how we got together, how we are standing in front of you. It's kind of a miracle story. Then how we managed to get to the 5th World Nomad Games to Kazakhstan last year, which was an incredible story and incredible feelings that we had that you will see and you will have some minor part of it. Our present, what our association is doing right now, what we are about to do, the etnosports and board games that you heard from Jean Argul in her introductory speech, what we try to promote and try to bring to people and the modern world, and finally what we aim to achieve in the next year. Üdvözlök mindenkit, Göntér Balázs kollégám meg én, magam Vas Attila, a Kazak-Magyar Kulturális Egyesületnek Egyesület alapító tagjai vagyunk, az elnökasszony Jean Argul. Azért vagyunk itt, hogy elmondjuk ezt a csodálatos történetet, hogy mi összejöttünk, szinte hihetetlen, tényleg. Biztos láttátok ezt ez most nem mondtam angolul, de mondom én, biztos láttátok ezt a filmet, mikor egy ilyen foci csapat valahogy megalakult véletlenül, és eljutottak valami amatőr világbajnokságra, és ott valami nagyot alkottak. Hát ez picire hasonlít a mi sztorink is. A mi prezentációnk, ezt 5 részre osztottuk, a múltunk, hogy jöttünk össze, a nomád világjátékokról, akiről egyesek tudnak, mások nem, be fogjuk mutatni körülbelül, mi történik ott. A jelenünk, maga az etnosport és a táborjátékok, amiket itt látnak el, majd beszélünk róla, hogy mit szeretnénk prezentálni önöknek, meg hogy hogyan köti össze a keletet és a nyugatot, a magyarokat és a belső-ázsiai népeket bizonyos olyan kulturális és olyan sportjátékok, amelyeket azt hittük, hogy kihaltak, vagy legalábbis már csak irodalommal eltűnve, és kiderült, hogy nem. Ezekből még világbajnokság is van, valamint a jövőnket. Ne érjetek meg, ezeket felosszuk, lesz közte kulturális betétünk is, de hát elkezdjük. We are going to have some special guests as well today with musical interludes and so on. You will see. All right. How did we meet? This is an unbelievable story, so let me just summarize it to you. It all happened thanks to my girlfriend, Tima Janrik. She cannot attend because she's having another concert right now. But she's a cithara and folk teacher, and she was just browsing Facebook and the internet one day and spotted Jean Argul, how she played the cithara online, because she had a period when she really wanted to learn the Hungarian instrument. And Tima reached out to her saying, "Oh, this is beautiful, I would like to teach you for free and just get together and talk about things, how you met with this instrument is really unique. Not every Kazakh people know it, right? So not even Hungarians know it sometimes." So, and then they just started to speak in the internet and reached out to each other and get together and start to just play music together. And that's how I met Jean Argul via her. We got together, and then she started to invite us to Kazakh traditional celebrations. Yeah. Sorry. Oké, tehát elmesélem, hogy hogyan jöttünk össze, ez egy hihetetlen sztori. Balázsnak a barátja Tima Janrik, aki volt kezdben Kazahsztánban, simán szörfözött az interneten, és megtalálta Jean Argult, hogy citerázik. Jean Argul 10 valány éve Magyarországon él, és valamiért a citerát megszerette.
Zsanádül, vagy Tina rájött Zsanádülre, hogy hú, de nagyon szépen játszol, szeretnének tanítani ingyen, gyere, jöjjünk össze, találkozunk. Tíme a cikára meg micsoda? Népi kultúra. Énekli, tehát ő azt hiszem van képzésen, ő egy elég híres zenész, és vannak együttesei is, nagyon benne van az ázsiai zenében. És rájött Zsanádülre, Zsanádül meg nyitott, és így elindult az egész folyamat, majd bejött Tamás a képlet, és majd folyamatosan minden barátosat. And then we started to get to know the Kazakh culture via Zsanádül. She invited us to a Nauruz. Then we got to know the Togus Kumalat game, which is a board game that we will present later. And we went to actually a competition because she invited us. And then eventually we really got into this whole Kazakh and Hungarian cultural things. And new members also joined, just like Attila. He has a really interesting and great story as well, how he met her. But yes, after that we just got together in IKEA, for example. We didn't have any establishment like this or our own rooms. So we just said, okay, let's get together in IKEA and talk about things and start to think about things. Következett az ismerkedésnek a következő fázisa nekik, azok elmentek a Nauriz ünnepre, ez egy kazakh ünnep, ahol Togus Kumalat táblajátékot bemutatták, megtetszett. Értelemszerűen az ember ilyenkor rögtön összeköti a magyar kultúrába, hogy nekünk van egy malom, nekünk van egy ilyen, kicsit különbözik. És hát beszippantott a Balázs volt versenyeken, és aztán mondta Csehországban itt ott lehet, hogy majd szóba kerül. És így elkezdődött, hogy hú, ez nagyon tetszik, ezt nem kéne abba hagyni, ezt nekünk fejleszteni kellene. És akkor bejött a képbe, hogy mindenkit megjelent. Márti, nem is tudom, hogy te mikor léptél be ebbe az egészbe a Zsanádülre, valamikor előttem még. Én meg Zsanádült ismertem Turán fesztiválon, Felvidéken, ahol főztünk, és a nagy, én így nevezem, a nagy sztyeppei magyar kultúrájú gyökerű népek összegyűltek. És jó magam, én Erdélyben születtem, én erdélyi ételt főztem, Zsanádül főzte a kazakot, voltak felvidékek Magyarországról, és ez egy ilyen nagyon-nagyon érdekes volt, a kulináris ízeken keresztül, hogy kötjük össze egymást. És utána meg Zsanádül mondta, hogy van egy ilyen opció, hogy a nomád játékokra menjünk el, és akkor én mondtam, hogy ez érdekes része, így léptem be. Aztán mondtuk, hogy ezt nem lehet abba hagyni. Tehát annyira beszippantott ez egy reveláció volt, hogy hú, ez nagyon-nagyon érdekel, nem ismerjük az országot messze, hanem menjünk el. Yes, so this bocsánat, azt elfelejtettem mondani, hogy nem volt irodánk, semmi nincs. IKEA-ba az ingyenes bemutatótermekbe gyűltünk össze, ott alapítókirat, hol a bazikába, hol a bazikába, és aztán a nomád játékoknál is olyan érdekes rész, ami kötődik ehhez. Nagyon akartuk, tehát az igazság, hogy nagyon akartuk. Yes, this all led to us to the fifth World Nomad Games. We just heard from Zsanádül, and yeah, she had some contacts. She managed to get some sponsors, and we eventually get out to Kazakhstan. Igen, tehát akkor megjelent ez az igény, hogy menjünk el a nomád játékokra, de hát mi a nomád játékokra? Megnéztük az interneten, és ilyen döbbenet volt, hogy van létezik ilyesmi. Mindazok, akik nem tudják, a nomád játékok lesz egy bemutató, olyan sportok, amik nincsenek az olimpián, de nagyon sokan űzik, élő sportok Ázsiában főleg. A török ajkú népek, a türk ajkú népek mindenki, Magyarországtól, sőt, még Franciaországban is a PET, összeköthető a miénkkel. És hát akkor így megjelent az igény, Zsanádülnek ismerősei voltak, szponzorokat szerzett, és akkor mondták, hogy ha kiálltunk egy csapatot, akkor more than welcome, menjünk ki fel. This is like an Olympic game for etnosports. Actually, that's what Attila just said. You will see now a little bit of the feeling how it looks like. Elindítunk egy csináló videót. Van hangja? Sorry, to check this. Igen, ez olyan hang, vagy? Szerintem Balázs lámpát kikapcsolni. Villanykapcsoló? Világos. De azért látszik. Itt is. Jó lesz. Technika, bocsánat. Köszönjük. Ez még a próbán működött.
reflect on our heritage, we broaden our horizons to transform aspirations into reality. United by shared dreams and ambitions, we forge our bright future together. The 5th World Nomad Games 2024, Astana, Kazakhstan. No. So this is like the feeling of it. So it was extremely great and really interesting. So we were actually part of this. And yeah, the opening ceremony is just like what you can see in the Olympic Games. So people from all the countries just go in a really huge stadium, one by one. They like print out the country name in really huge letters, and you are the like part of the whole celebration. So yeah. AUX mode, FM mode, Bluetooth mode. We can try one more time. Again. A nyitó ceremóniáról egy belső képet fogtok látni, videót, amit én csináltam. Konkrétan... Connected. Ez nem javaslás, ez nem az. No. Jó, mindjárt lássuk, elmondom, utána is. Tehát konkrétan olimpiaszerű megnyitó, 89 ország, 2700 sportoló, 89 országokban megdöbbentek. Tehát olyanok jöttek el a belső Afrikából, Dél-Amerikából, Európából, akik valamilyen szinten kötődnek, vagy kötődni akarnak a nomád játékokhoz. Hozzátenném a saját véleményem, a nomád játékokat azért rettenetesen megszerettem, mert nem a pénzről szól. Tehát nem foci, nem box, nem golf, hanem az emberek azért űzik ezeket a játékokat, mert örökölték az ősöktől, megtanulták és lekötik őket. Nagyon nehéz sportok a látszattal ellentétben. Egy bevonulást mutatunk, ahol országonként bevonultunk, volt előfelvonulás egy stadionban, végig a városon, zászlót vinni, a saját országodat képviselni egy ilyen helyen megható, mindannyian meg is hatottunk a bemutatón. 40 000 ember volt a stadionban, az astanai stadionban, és egy olyan bemutatót láttunk, ami szerintem megverte a Párizsi olimpia megnyitóját 3-szor legalább. There we are. Ez a magyar csapat elől, mi hátul vagyunk külön, népviseletben. Márti, Balázs, én, Mári, Kini. So this is we recorded some videos like that, and it's amazing. So some pictures about it's like just Attila mentioned this in Hungarian. We had on the bottom right you see like there is a pre ceremony, so to say. So we were like going into the stadium, and there we had really great feelings, and people were standing on side cheering as well already. There were a lot of folkloric Kazak folkloric things, and all kinds of things from all over the world. We made friends with other countries, from Europe, South America, also like a lot of Asian countries, of course, all of them, and it was amazing, as you can see in the pictures. So. Egy pár kép a ceremóniáról látják, hogy mi csapatunk volt egy preceremónia, ahol egy stadionban elpróbáltatták velünk, hogy ülünk le. Csak a sportolók voltak különböző országokból, nagyon sok barátot szereztünk Indiától, Dél-Amerikán keresztül, de főleg az ázsiai országokban nagyon összeállítottunk. And then, after the ceremony, we started to play, of course. So that's why we went. We went to compete, and we competed in multiple sports. Asika too, we are going to talk about this sport, but you will see now a video as well about actually Attila playing against one of the Tajik opponents. So the story behind this is that we had like 12 teams or something like that competing with each other. And actually, the first one the really first match we played was against Kazakhstan. And then we were training, so we actually knew how the game was going. But of course, like Kazakhstan is the world #1 champions, so they beat us, like extremely beat us. So we were like, okay, no worries, they are the world #1s. And then we started to play against other teams like Georgia, for example, and we won against them. And then we played against Spain. We again won.
And there were some really like close matches, but we won. And then came Mongolia, which we are like I don't know, like it's unimaginable. But we also beat Mongolia, and with that we qualified to play for the bronze match, sort of for third place. And this is a snippet from that bronze match actually against Tajikistan. Szóval itt rátérünk a lényegre, hogy ebben a sportban, tehát több sportban indult a csapatunk, 3-3 fő volt, főleg az ügyességi játékokban. Ki fogunk térni, hogy milyen sportok vannak ezen a nomád olimpián, mert hogy nem tudom, valahol 27 féle különböző sportágban versenyeznek. Ez az asszikató, amit majd megmutatunk, itt vannak az asztalon, most nem térünk ki, hogy nekem az idő. Ebben indultunk. Azt mondja Balázs, hogy ez a tajik meccs, talán én fogok itt játszani, ebben pont vesztettünk szerintem, de nem baj. Tehát úgy indult a pályafutás, hogy 12 csapatok besoroltak 6-os csoportba. Értelemszerűen minket a kazahsztániakkal összehúztak, akik a mindenkori világbajnokok, nem tudom, nagyon ritkán vesztenek meccset. Ott a világ első játékos, a világ második, mert a világ negyedik, úgy tudom a háromban, meg is vertek minket úgy mindenhúzat. De valamilyen módon nem ment el a kedvünk, tehát nem összeomoltunk, hanem fertőzett minket. És akkor jött a Bruce csapat, megvettük, jött a spanyol, megvettük, jött Mongolia, akkor már elkapott a hív, hogy itt most már nekünk bizonyítani kell, hogy megvertük a mongolokat. És mi volt tegetjük, az a tácsi. Na mindegy, úgy jött ki a körbeverés meg minden, hogy másodikak lettünk a csoportban, és mindenki rohadt hozzánk gratulálni, meg interjút venni, hogy ez hogy lehet, mert ide európai csapat a közelében nem jut a bronzmérkőzésnek, és hogy a bronzért fogunk játszani. Kazahsztán volt az első, mi a másik csoportban, meg Kirgizisztán, Tajikisztán. Ez a három végez mindig az élen, viszont a mongoloknál elég nagy zűrlett, azt nem mutattad, hogy ott valami csapatváltás lett, mintán kikaptak tőlünk, mert nem bírtak elviselni, hogy részét nem lehetséges. És ez így akkor jutott a fejünkbe, szegetődött a fejünkbe, hogy akkor talán nem, tehát valamit csak tudunk, hogyha megverünk 3-4 országot, és akkor majd bemutatjuk, hogy miből áll, ez egy ügyességi játék. Rövid lesz. Ott a csapatkapitány, Zsenergő meg a 3 csapat. This was also broadcasted by the television, that's why you see like the Sport Plus Live. Élőben adta a Kazak TV, Sajátó TV, csomó internetes, meg TV felület élőben adja a meccseket. Azt elfelejtettem mondani, volt egy kép, mikor kazakok szurkolnak nekünk. Ez jellemző volt. Tehát, hogyha játszott a magyar csapat és nem játszott kazak, mert csarnokban egyszerre birkoztak, kötélhúztak, szkandereztek, bothúztak, minden. Ha nem volt kazak meccs, akkor a helyiek azok nekünk szurkoltak, és ez nagyon jól esett. Tehát nagyon feldobott minket. Yeah, in the stadium, the Kazakhs were cheering for us actually. Like you saw maybe a Hungarian flag there. In this stadium, there were multiple sports going on in parallel, like arm wrestling or what's like don't really know the English. Mass wrestling and all kinds of etnosports, and then they were like really liking us and cheering us when they didn't have Kazakhstan in the stage, of course. So and eventually we took fourth place. It's a really great. Of course, you couldn't beat. Unfortunately, couldn't beat Tajikistan, but they were really strong opponents and they deserved it. And it was a really great match as well. So itt van az állás, volt az állás, hogy a negyedikek lettünk.
Örültünk volna, úgy van, mint bizonyos sportokban, hogy nem játszhatjuk a bronz meccset, akkor mindenki bronzérmes lett volna. Itt látszik az állás, hogy megvertek, azt hiszem 2-1-re kaptunk ki a tajcsikoktól, tehát 3 szettet játszanak, és nagyon szoros volt. Igazából megvertek simán, de az eredmény szerint szoros volt, és 2 a medálon kaptunk tőlük, hogy bizonyítót játszani. As a memory, we have a medal. Igen. But let's not forget about the girls as well, because we had a girl team. Like you have to know that the Kazakh have distinct men and women games. So it was like we playing with the same balls. We are going to talk about this Asik Atu and the best Asik, which is the girl version and the woman version. So yeah, they played with the same balls, but really different gameplay. And they also competed, and you can see that they are sitting in also like a rug, kind of, on podium, and then there is also a jury who checks if you made the moves correctly. We are going to watch a video later about this as well. And then they were also competing, and they had a really great fun, and they also beat a couple countries. And yeah. Ne felejtessünk a lányékosra, akik nagyon ügyesen helytálltak szintén. Tehát ők is egy szőnyegen játszhatják, azt tudni kell, hogy Kazahsztánban a női és a férfi játékok elkülönülnek, nem nagyon nincs olyan átjárás, de ez teljesen normális a gondolkodás világban, úgy szerintem is. És ők is különböző csapatokkal játszottak, csoportba osztották, van hivatalos nemzetközi bíró, aki nézi, hogy átvágják a szabályokat, vagy jól teljesítették azt, amit elvárnak. Nagyon nehéz ügyességi játék, elképesztő, szerintem nehezebb, mint a férfi sokkal. És látunk egy pár ilyen helyzetképet, mikor játszottak, nyertek is meccseket, úgyhogy ügyesek voltak ők is nagyon. Yeah, the team consisted of Marti Digner, Zsánárgő Fenivesi and Tima Janovic. A női csapattagból 2-t itt láttunk, Mártit meg Zsánárgőt, Tima meg a zenész, aki sajnos nem tudott itt lenni, mert koncertben van. Én szeretnék párszor mondani, bocsánatot kérek. Ez a visszaszó játék ugyanolyan bikázás játék névvé, régi magyarok bikázásnak hívták. 1930-1960 éve utána magyar generáció tovább nem játszottak, elfelejtettek. És ez is nagyon nekem bántott, mert hagyományi játékot gyors elfelejtettünk, pedig szabálya is ugyanolyan, ami fizikailag ilyen testnevelési mozgalommal is ugyanolyan játék, bikázás és biszász. Ez is nagyon nekem érdekes volt. Erről szó, mindjárt szó esik erről, amit előbb mondott, csak kicsit előre róla. Okay. So I just real quick translate what she said. So this sport is really similar to the Hungarian so-called bikázás game, which she found in all the articles and talking to like elderly people, because in the 1930s and 1960s this Hungarian game was last played, so to say, and since then it's kind of, I wouldn't say extinct, but it's not really present anymore. But she found really similarities because they also play. We'll talk about the rules later. It's also played with the same, like not bones but stones, and they had really same rules. Let me add something here. So whenever I travel into the country, outside the country, but also in the Carpathian area, we met people, older people. When we showed this game, they told us a different Hungarian name for them. So Bikázás is one of them. There are a couple of them. We met people who already played with some kind of different rules, but it's still existing. The young generation do not play, but this is our main goal, that we are going to reintroduce this in the Hungarian culture. Azt mondtam el, hogy amikor Kárpát-medencébe járunk és bemutatjuk ezt a sportot, találkozunk olyan emberekkel, akik különböző név alatt, különböző játékszabályokkal, de játszhatják ezeket a játékokat, és ez meglepett minket. Nem csak a bikázás van vagy 4-5 féle megnevezés alatt, száraz, kőzés, nagyon sok neve van, és nagyjából ugyanaz. Tehát látszik, hogy egyébként ugyanaz, csak területileg mindig, ahol elterjedt egy kicsit másultat játékszabályok. And one more thing to mention is that we also gave we haven't just participated in the etnosport part, but we also gave cultural experiences like performances and concerts. Mainly Tima Janovic, she played Citara, and she also collaborated with Kazakh people who she just met there, because she knows how to play Kazakh songs in Citara, which is quite a unique thing to do, I would say. So this was a really nice experience.
experience playing amongst like, I don't know, hundreds of people in yurts and also in a stadium as well. So. Ha már ott jártunk, akkor mivel Tina egy nagyon életképes lány, azonnal összekötöttük a két kultúrát. Azt hiszem legalább 3 koncertet intézett magának a nomád faluba és a megnyitón, mert ott cipellázik, meg nagyon várja ez a keleti harmóniákat, és hát mondta, hogy tud kazak nótát, tud török nótát, tud Azerbajdzsán, kirgiz, mindenből magyart is tud, és akkor hát rögtön felcsillant a szemük, hogy itt van egy magyar, aki egy olyan hangszerrel, amit nem nagyon ismernek, de nagyon hasonlít mégis a hangzása, egy kazak népdalt, ráadásul szöveggel együtt. És felléptünk, azt mondta, hogy egy ilyen lyukában léptünk fel, volt egy nomád falu, ami az olimpiai falunak felel meg. Tehát bemehettek az emberek is belépőjegyért, de írtozatosan szépen be volt rendezve, ez most nehezen tudjuk elmondani. Na de ott fellépett a stadionban is, ott is, úgyhogy nagyon hamar összekötöttük a két kultúrát, nagyon nagy sikere volt. And now we have a special guest. We have special guests today to make more colorful our presentation. So I would like to welcome them. It's the Karakurt ensemble. Attila will say some words about them, and yeah, we will listen to their really wonderful music soon. Az egy kicsit megszakítsuk a mondatot, gondoltuk, hogy hívunk meglepetés vendégeket. Magyarország egy kedvenceinek, most már barátomnak mondhatom, őket fognak fellépni. Karakurt együttes, ez, majd elmondja, hogy mit jelent, tudjuk mindannyian. Egy különleges formáció, a Vazóvéza Rockopera, a zeneszerző Vörös Martin és felesége Anikó alkot. Anikó földin ráadásul. A dalokban megjelenik a férfi és a nő szövetségének ereje, az egyensúly kelet és nyugat közt, az ókor és a jelen közt. Öreg fának újhajtása hajtott ki. Szerdalok ezek, regék és az időtlen szerelem dalai ideális dalcsokor azoknak, akik egy belső utazást is várnak a zenétől, az élettől meg egységérzetet. A manapság komoly reneszánszát érzi, a neofók abja műfaj alá talán be lehet sorolni, én nem sorolnám be őket ide, de nyissátok meg a születeket, nagyon érdekes zenét fogtok hallani. Karakurt, It's a unique formation. Karakurt's a unique formation created by Imre Vörösmarty, composer of the rock opera Blood of Vazul, and his wife Anikó. The songs reflect the power of the alliance between men and women, the balance between East and West, between ancient times and the present. Songs of love, legends, and timeless love songs are an ideal collection for those who seek an inner journey through music and the sense of unity with life. The audience can hear a verb from the neo-folk ambient genre, I don't know, which is currently experiencing a serious renaissance and has been attracting increasingly large crowds in recent times. And I would like to now give the stage to them. Isten azok mindnyájunkat, és szerintem a karakurt szót nem kell értelmezni. We don't have to keep some mind for this word. Karakurt means black wolf, fekete farkast jelent, türk nyelven. Mi a szellemiségét keressük ennek a világnak, aminek most a hogyanjairól volt szó, mi a miértjét boncolgatjuk, hogy mi volt az, ami összekötötte ezeket a népeket. What was the connection in between these nations, these tribes? És minden egyes lépés ezen az úton csodálatos. 3 török dalt hoztunk, mind a 3 őrzi tulajdonképpen a török gyökerét, és magyar fordítás is van bennük.
sallanıp dağlanıştım. Büyük kurtla karşılaştım. Ne diyorlar olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Ne diyorlar olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Yar diyorlar bana, söyledi diller bana. Neler var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türkiye yar olsun. Neler var olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Benimkiler ağrıştım, Altayları dolaştım, Şaman'la bağıştım. Ne diyorlar olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Ne diyorlar olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Yar duyuyorlar bana, söylediler bana. Dünenler var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türkiye yar olsun. Dünenler var olsun, Tanrı Türkiye yar olsun. Mikor hideg jön megint friss sötét, mikor a fény annyira elvetét. Keresed, fognád a kezét, de elfelejtetted rég a nevét. Keresed, fognád a kezét, de elfelejtetted rég a nevét. Mert elvette rég a kor, elvette hosszú sötét kor. Még altat a mély teljes bor, de érzed most rajtunk a sor. Még altat a mély teljes bor, de érzed most rajtunk a sor. Aki összetartott annyi éven át, aki őrzi még az ősök lábnyomát. Hű meredék dédanyánk, talán még emlékszik ránk. Hű meredék dédanyánk, talán még emlékszik ránk. Aki fiaiban nem csak embert lát, aki lányaiba rejti otthonát. Hű meredék dédanyánk, talán még emlékszik ránk. Hű meredék dédanyánk, talán még emlékszik ránk. pontosabban leírni, milyen, amikor az ember szívében fájdalom van. Egy olyan szög, amit nem világított szívében.
Ender Balkirnak hívják azt az előadót, aki ezt a dalt játsza, az a címe Ruhunda Szüzű, sebzett lélek. The next song's title is Hurt Soul.
szívben viszem. Nem rejtem, de mégsem látja senki sem. Úgy üttet, hogy még a nap is elkerül. Nem a Isten fájt mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül. Nem a Isten fájt mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül. Sötét nyilvessző van az én szívemben. Törött tükör van az én szememben. Vállamon a sűrű, nehéz bánat ül. Nem a testem fáj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül. Mert nem a testem fáj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül, ajjaj, mélyen legbelül. Elég nehéz ezt a dalt játszani. This is a song very hard to play. A következő dal címe Isteni béke. Egy régi török dal, továbbgondolás és kiegészítése. Szerintem ismerős lesz mindenkinek, az egyik legismertebb török dal címe. Uzun ince bir yoldayım, hosszú és keskeny az én utam. Isten béke, hadd legyek áldott földem vége. Sötét égen ragyogj fel új csillagfénye. Új csillag szememből ragyog vissza az égre. Sötét
Köszönjük szépen a Karakürt együttesnek, hogy fellépett nálunk, és hallgathattuk a zenéket. Ha valakit még érdekel és van ideje, én meginvitálom az ő nevükbe is önöket. Ma délután 4 órakor a Magnetházban lesz ha jól tudom, lemezbemutató, hogy igen, 4 órakor a Magnetházban az új lemezükről, úgyhogy én mindenképpen ott leszek, reméljük, hogy önök is kedvet kaptak hozzá. So yeah, I would like to thank one more time to the Karakurt Ensemble for being with us today. If you liked their music, today at 4 p.m. they will give a concert in the Magneth House. So 4 p.m. Yeah. So let's continue our presentation. So what we did this year, what the association has accomplished this year, I'm going to talk about. So most arról fogok kicsit beszélni, bemutatni, hogy az Egyesületünk ebben az évben miket csinált, illetve mik a céljaink gyakorlatilag. So first of all, we really want to popularize, develop and teach the ethnosports and board games of our common cultures, both Kazakh and Hungarian ones. Represent Hungarian Kazakh heritage communities worldwide, including the nomad board games. So our biggest aim for next year actually is to participate in the 6 nomad board games, which is going to be held in Kyrgyzstan this time. We are really excited about it, so we are organizing things to make it possible.
preserve sports and games with the nomadic roots, as we talked about. Bring back forgotten folk games like golyózás and bikázás. These are the Hungarian games that we want to resurrect, so to say, and make them a modern alternative these days. Introduce them to high school and elementary schools, and actually one day, hopefully next year, we can just go to the PE lessons and teach them to youngsters and encourage them to play these games. Szóval mi is a mi missziónk, mi az, amit szeretnénk az Egyesülettel elérni, az, hogy a nomád etnosportokat és táblajátékokat népszerűsítsük, eljutassuk mindenféle körökbe, iskolákba, egészen általános iskolától kezdve középiskoláig tudjuk ezeket tanítani, tudjuk a diákoknak tanítani, megismertetni ezeket a játékokat, eljutni különböző eseményekre, amit majd látni is fog a következő dián, hogy hova jutottunk el idején, miket csináltunk, versenyeket szervezni, és az egész nomád kulturális örökségünket továbbvinni, mind kazak, mind magyar vonalon, mert egyébként például a golyózás és bikázás kapcsán nagyon sok közös gyökér található ebben, amit már említettünk, és majd még ki is fogunk átélni. Szóval miket is csináltunk ebben az évben, illetve még múlt év végén. Eljutottunk a Cseh Open nevezetű táblajáték versenyre. Igazából itt már 3-szor részt vettünk. Tobuszkumalak világbajnokság. A Tobuszkumalak az a táblajáték, amit majd be fogunk mutatni. So we participated in the Czech Open Tobuszkumalak World Championship actually. Actually 3 times, so this was the third year, and the youngsters actually took some bronze medals. I think Jan was with them, so it was a great event concentrated around board games. De Kazaksztánról tartottunk egy előadást a Travel Plus Budapest kiállításon. Itt bemutatták a Jan, Attila és Márti a különböző játékokat, beszéltek Kazaksztánról. Kazaksztán volt kiemelt vendég, hogy milyen érdekes desztináció, állomás, ahova az emberek el tudnak utazni. So we participated in the Travel Plus exhibition in Budapest, showcasing the games, and Jan, Marti and Attila were there, presenting Kazakhstan as a tourist, also as a tourist destination to travel there. Nauruz ünnepség, ez egy nagyon fontos és híres ünnep, amit minden évben a kazakok megszerveznek, és ezt idén is, Nauruzon gyakorlatilag is még visszatekintve az előadás legelejére a barátnőmmel, Timivel, amikor Zsánát megismertük, egy Nauruzon keresztül kezdtük el a kazak hagyományokat felderíteni és megtudni, úgyhogy idén is volt egy ilyen nagyobb szervezés, amit Zsánátból megköszönhető. So the Nauruz celebration, which is like a really important and well-known Kazakh celebration, was held this year as well, and actually last year when we got together with my girlfriend and Zsánátból to get to know the Kazakh culture a bit more. De az 5. jurta és gyógyító napokon részt vettünk Korondon, ott is a játékokat bemutattuk, és hát nagyon különleges emberekkel találkoztunk, ismertük meg, és barátságokat kötöttünk. Látok is pár embert a közönség soraival, úgyhogy ez egy nagyon jó esemény volt. There was this fifth yurt meeting and gathering where we also got there and made strong friendships with the organizers and all the participants, from which I see some people here as well, so thank you for coming and thank you for the organization. It was really great. 180. Születésének napján Abaj Unambajuli megemlékezést is tartottunk. Itt egy olyan nagyon nagy megtiszteltetés érte magát az Egyesületet is, és Januk Tímát, hogy a Sapagat díjjal kitüntették. Ez a kazak elnök adományozta neki. Nem személyesen, de a kazak nagykövet úr átadta neki ezt a díjat. Ez a kazak kultúráért, amit tett igazából a fellépések, és ennek köszönhető volt. És a megemlékezésen is felléptek, és a megemlékezés is az Egyesület része volt.
So yeah, we participated and organized the 180th birthday commemoration celebration of Adai Kurambauli, where we had the pleasure to share the joy with Tima Januri, who was awarded with the Shapagat Award from the Kazak Prime Minister for the cultural things she did. So that's a unique award which we had a betyár találkozón részlettünk Hetény Egyházán, ahol gyerekeknek tanítottuk az asszikatút, illetve hát részt vettünk a betyárok hagyományában, a hagyományőrzésében, és egy nagyon kellemes délután töltöttünk el, ott is voltak muták egyébként, és ott is össze barátságokat közöttünk ezzel. So the backyard meeting was held this year as well, where we showcased our games and we made strong friendships with the backyards and yeah. And last but not least, Jari will participate in the Mind Summit in Turkey. It's a board game competition, so to say. So where they play with Mangala, which is a Turkish game, but they also played the Kazakh game, and yeah, she was there and getting to know new board games that we plan to bring to Hungary. De az úgynevezett Mind Summit Törökországban tartották meg, és Zsánergő részt vett az Egyesületünk személyében, ahol török és különböző táblajátékoknak a versenye volt igazából, egy ilyen világbajnokság keretein belül gyakorlatilag, és új játékok is megismert, azokat is majd szerintem idővel szeretnénk behozni, mert nagyon-nagyon érdekesek voltak. Alright, now let's talk about the etnosports and the board games, because we mentioned it a lot of times, but what they are actually and what we do with them and what you can see on the table as well, and we are going to showcase that. Szóval most az etnosportokról és ezekről a táblajátékokról szeretnék beszélni egy kicsit, megmutatni őket. Már sokszor említettük őket, de most egy kicsit mélyebben is belemehetnénk ezekbe, és mi az, amivel igazából foglalkozunk, és akkor el tudjuk mondani a szabályokat, és meg tudjuk mutatni az asztalon, ki vannak téve. So we currently have this kind of 6 games. It's a little bit more than 6, but then these are which we focus pretty much right now. The asszikatú, beszeszik, ordó, tuszkomak, mangalan, bikázás, golyózás, ötkő. That's the Hungarian part. And one by one, let me introduce these. We have some really nice videos, and I would like to tell you more about the rules and the games and how we plan to teach this. Szóval ezzel a 6 játék kategóriával foglalkozunk jelenleg, elég erőteljesen. Ugye ezeket mindegyiket egyesével majd most meg fogjuk mutatni. Vannak különböző videók, és egyébként ki is lehet majd próbálni néhányat a előadásunk végén. Ott látják, hogy ki vannak rakva nem csak a táblajátékok, hanem ezek a csontok is, amikről mindjárt kitérek, hogy hogyan is játszok ezeket a játékokat. Szóval a Asik Atu, this is the one that you saw in the Nomad Word Games where we participated and took the 4th place. So actually the goal is to hit, but you can see on the middle a couple of bones. I'm going to really show you these bones, and you can actually yeah, maybe I just give it to you and you can just move it best around, maybe, and give you some as well. So these are found in the middle of the ground in a really huge circle, it's like a 2 meter radius circle. That's what you can see. And you have to hit with a slightly bigger bone from 6 meters the small bones. Szóval gyakorlatilag vannak azok a kis csontok, ezek műanyagból készültek, vannak igazi csontok is egyébként, azt is meg lehet majd nézni, de amit látnak ott a kör közepén, ki van rakva 15 darab, egy 2 méteres körbe, tehát nagyon nagy területről beszélünk. Ezt kell egy nagyobb csonttal eltalálni 6 méterről. Ez egy nagyon precizitást igénylő feladat, és egy igen érdekes technika van rá, amit most próbálunk még elsajátítani, hogyha az ember így a két ujja közé fogja a csontot, akkor meg lehet így pörgetni. Attila most meg is fog lepődni, hogy
Így. Tehát, hogyha megpörgeti az ember, akkor egyenesen repül, és így kell kilökni gyakorlatilag a körön kívül a többi csontokat. So you have to hit the small balls with this like really interesting like spinning move, like outside of the circle, which is extremely like requires to concentrate a lot. And also after you hit it, you have to run and fetch your own ball because you just have one ball and you have to fetch it and then hit another one. And two players play amongst each other. So yeah, so this is what you can see on the right side. We are training with Attila these days, and on the left side you can see a snippet before the nomad games. So we just played on the fields, on football areas and stuff like that. So jobb oldalt látják, hogy Attilában mostanában egy tornateremben edzünk, Monoron egyébként, ott is lehet, de lehet kinti területeken is edzeni, hogy ezt a nomád világjátékkel lehessen látni. Ordo. I won't talk too much about this. It's a really like a bigger game than Asikatu. It's Kyrgyz origin. And we really want to start assembling a team in this area because next year in Kyrgyzstan we would like to participate in the Ordo game. It's played with cow bones. So those bones that you just passing around, it's like sheep ankle bones. And this is played with also like the small ones. I think, I'm not sure, but I think they are sheep bones. But this one, the big one, the big one is the cow ankle bone. And this is like a war simulation game. It's a really complex, really complicated game. Eight people or 7-8 people are needed to play it. So yeah, we would like to dive into this deeper. We don't have too much practicing this yet, but what? Kirgisztán valószínűleg az ordójátékkal fogunk kimenni, aminál a dobócsont sokkal nagyobb, ez a ló sarokcsontja, vagy marhának, a sarokcsontját dobják. Hány méteres a kör? 10-12 méteres körbe 70 ilyen kis darabot, csontot kell kidobni ezzel a nagyjal. Sokkal nehezebb, a miénk, vagyis amiben játszottunk az Asikatu, azt kisebb kővel dobjuk, ez a kosnak a sarokcsontjából van, és most manapság már nyomtatjuk mi is 3D-ben, és műanyaggal játszanak ott is, itt látszik is ezek. De az eredeti az a kicsi is nagy csont, és ez is igazi állati csontokból van. So let's see the girls' game. Actually, I'm going to play this video where you can see that. So they play. They play on the rug, as I mentioned, and they play with five bones, like the ones that you passed around, and they have to do certain figures. Like you can see that the lady on the right side like throws away the 5 bones, and then first of all she like. Throws one by one, and she has to catch it. Then she throws one and has to catch 2, then 3, then 4, and then different figures. There are different figures. I think like 10, 12 figures. 12 figures, and you only get a point if you complete all the 12 figures at the end. Like if you complete it without any failure, you get some points. So it requires the so you say hand concentration of the hands, and so yeah. Also with your eye has to like follow the ball all the time. So. Itt a női asszuk, én nem annyit tudok, hogy 12 különböző módszerre kell feldobni, meg elkapni ezeket a csontokat, vagy majokat. Nagyon nehéz. Látjátok, hogy milyen magasra dobja. A motorikus készséget és a figyelmet kimondottan. Megmutattam ezt jól, csak munkát, ez nagyon összedolgozva jobban az agyféltekét, mert egyszerre, tehát nagyon nehéz játékok, és ilyen 12 egymás után van, és a bíró nézi, hogy jól teljesít-e. Ez a női játék. Női asszik, legalábbis mi így nevezzük. Like we can see at the end, like she finishes all the 12 figures. And there's like one last figure where she has to hold the bones onto her palm in another way. Like it's crazy. I just want to show this quickly, and then we can move on. But this is really, this one. And this is the only thing where you get points for. So it's crazy. And then she goes on. And
how much when she fails, then the next one, then the other ones. Igen. Tehát, hogyha elakad valamikor a 12 fázisban, mérik az időt, akkor itt a 6-ig eljut, akkor átadják az ellenfélnek, annak is mérik az időit. Ha ő is csak 6. jut el, akkor a legjobb időnyözött, ha nem, akkor aki az ügyesebb. Egyébként ezt éjjel-nappal gyakorolják a jurtákban, megkérdeztem a lányokat, hogy hát kicsikoruk óta ezt játszódják bent, télen meg kint. Egyébként az asszikkal ugyanaz, hogy aki legyőzött minket a tadzsik, megkérdeztem nagy nehezes, mondta, hogy 6 éves kora óta játszik, már ő pásztor, fennél a hegyekben, és ő napi, heti gyakorossággal játszanak, mondom, hát nem nagy meglepetés, hogy valahogy meglepetek. De nagyon ügyesek, tehát elég nagy koncentrációt igényel. Ez meg kézügyesség, ez a férfi kézzel nem valószínű. And these are the Hungarian games, actually, the ötkő, vikázás and golyózás. Attila will talk about them in detail, I think, but we already have heard some things. So these are the ancient, so-called ancient. Some of them are ancient games. Some of them were played in the 1960s, still the 1960s. And this is well known from, for example, the Pál utcai fiúk. And actually, this could be a really nice and competitive game that we really want to bring back to the people to get to know it more. So we found several rule sets that were written down, and yeah, we would like to teach them. But Attila will talk a little bit more about it. Jó, akkor magyar folytva, tehát itt vannak a magyar megfelelő ezeknek a távol-keleti játékoknak, vagyis belső ázsiai esetben. Ötkő, bikázás, golyózás, van szárazkacsa, még vannak, amik csak nem emlékszek, hogy részletekben nem megy bele. Mindenki ismeri a Pál utcai fiú regényt, az kötelező Magyarországon, és mindenki tudja, hogy golyóztak. A gyerekek ezzel szórakoztak, színes golyókat nyertek el egymáshoz. Hozzáteszem, hogy akkor egy színes golyó elnyerése az nagyon sok pénz volt. Tehát színes golyó nem volt, üveggolyója sem volt már senkinek, csak szép köve volt, vagy esetleg egy szebb csondarab, vagy inkább kővel játszották. Üveggolyó az már nagyon nagy, manapság már nagyon olcsó az üveggolyó, de a bemutatókon nagyon nagy sikere van, amikor a Pál utcai fiúknak a golyózását lejátszódik. A bikázás többféle verzió van, körre lehet játszani, gödörre lehet játszani, vonalra lehet játszani. Van egy híres szobor itt Budapesten, a Pál utcai fiúk golyóznak, ez megörökítette, és ez hasonlít valamilyen szinten ehhez, csak átalakult a kő, a csont, először kő, vagy a kő csontás, csont meg golyóvá. And then, last but not least, the board games. So the Tokuskumalak and the Mangala, which we actively play. You can see, you can check it later after the presentation. So it contains, this is the Kazak Tokuskumalak game. It's really difficult, I would say, to play. I mean, the rules are not that difficult, but to play it really well. It's difficult. You have to move the balls, the spheres, around the table and occupy the other spheres. And of course, whoever occupies more at the end of the game wins. I had the pleasure to play against some grandmasters in Kazakhstan, from Kazakhstan when we went to the Czech Open, and it was the lady. I played against the grandmaster lady and the grandmaster guy as well. They just didn't even look at the table, kind of, and moved around the spheres, and then just beat me like pretty much. So, but this is really it's as difficult as chess, at least. So. Lefolytam. Tehát itt vannak akkor a kártyajátékok, ezek olyan játékok, amik a türkajkú népeknél elterjedtek különböző név alatt. Ez a Tokuskumalak, Balázs versenyzett ezzel Csehországban, és ott is vannak ilyen grandmasterek. Nagyon nehéz játék, én úgy olvastam, hogy több millió vagy 10 millió lépés kombináció van, tehát sakkal vetekszik, és nagyon-nagyon fejleszti nem csak a koncentrációt, hanem mind a sakkot, ezt az agyi tevékenységet nagyon fejleszti. Nem hiába az ázsiaiak tehát vezetnek az IQ-val a világszerte, tehát ott mérik a legmagasabb IQ-kat. Többek között ezeknek köszönhető. Balázs viszont röviden fogjuk lehelyezni. Vannak ezek az ügyességjátékok, többféle, ezt mind ki lehet próbálni a végén, csak van vendégünk, aki elmegy nem sokára. A Future előtt megállunk egy pillanatra. Van a teremben két szívünkhöz nagyon-nagyon közel álló ember, akit szeretnénk bemutatni. Ők is érintettek a távol-keleti kultúrában. A nevük is magáért beszél, engedem ők maguk saját magukat bemutatni. Én annyit mondok, hogy Farkas, ezt már lefordított, meg Vadvirág Édu fog nekünk most egy rövid beszédet tartani, meg szintén énekelni fognak.
Ha jól tudom, javítsák Édo, egy kazahsztáni meg egy moldovai csángolódat, ugye? So there, we have two other special guests who are really close to our hearts as well, and we really appreciate that they came. Edu a vadvirág and Farkas, which is actually the translation of wolf in Hungarian. So they are going to sing, talk as well, and sing Moldvai and also Moldvai Csángó. Egy kazahsztáni meg egy csángolódat. One Kazakh and one Hungarian and Moldvai Csángó song. So please welcome them. Moldova is a country east from us. They are living a community of Hungarians called Csángó. They say that their origin is Kipchak as well. So they are preserving the oldest heritage of our nation, in fact, in the music. Very, very nice and the video. Köszöntök mindenkit, az Farkas vagyok, vadvirág Édu, a vadállat és a vadvirág. Welcome everyone, my name is Farkas, wolf, his name is Flower, Virág Édu, vadállat. So the white flower and the white animal meet each other. Az ő neve Kun, ugye a kunok, a kazaksztáni kipcsakoknak a közeli rokonai, Édua. Her name Édua is Kipchak origin, because the Kipchak and the Hungarian, one of the Hungarian nations for forming the Hungarian nation is Kun, we call it Kun, but Kun is in fact Kipchak. És Édua édesapja, Van László, Mándoki Kongó Istvánnal közösen mutatták a kazak és a kipcsak nép lakosságát. We have a famous person in Hungary, Mr. Mandoki, who was searching, is one of the most recognized men who was searching the Kazakhstani culture and the Kipchak one, and father of Édua. Van László was one of his partners, so basically they both together were trying to go there and to find as much about the common heritage of these two nations. Pedig lovas hagyományőrző vagyok. A lovas hagyományőrzés, az ős magyar lovas hagyományoknak a felelevenítése az 1990-es évek elején kezdődött el Magyarországon. So I am Farkas and I am more in the Ancient horse riding heritage. The horse heritage of the Hungarian nation is famous as well as in Kazakhstan and in Turkey and in all these countries. And he's one of the guys who tried to preserve this one. This movement started more seriously in it started early in the 19th years last century. So more and more people started to go in that direction in Hungary. Ebben az időben kezdtem el én is a lovasírászattal, a kökpárral vagy ködörrel, kökbölű játékkal és a lovas birkózással, az audarisztakkal foglalkozni. So he started to perform and to train in three different sports like horse archery, horse wrestling and kökpár as well. És a legjobb magyar játékosokkal összeállva 2017-ben kiutaztunk a kazakhsztáni kökpár, lovasvirász és audariszta világbajnokságra. In 2017, they were traveling to Kazakhstan to compete against the best of this one. He was the captain of the Hungarian team, collecting the best kökpár players in Hungary till that moment. Ott a kökpár játékot meg csak tanultuk, de lovas birkózásban sikerült győzelmet aratnom egy mérkőzésen, és ezután a verseny után elkezdtük azt a fajta játékot gyakorolni, amit ott kint láttunk a világbajnokságon.
So in the Kirkpár they were not so great because they didn't have so much experience. But on the horse wrestling, he managed to win one game on the Olympic Games. Okay, so he managed to win at least one game in Kazakhstan. And then when they returned, they saw a lot of different things what we imagine here about the sports, and they started to train here, plus with the Kazakh to perform much better than us. És a legjobb magyar kökpár, vagy köböre, vagy köbörű játékosokkal megalapítottuk a Magyar Kökpár Szövetséget. And when they return, they gather all the best from the Kökpár, köböre, in different names, they are calling different names these sports, and they established the Hungarian Kökpár Association. Ezzel a szövetséggel minden évben megrendezzük a magyar bajnokságot, ahol a legjobb magyar csapatok részt vesznek, és kirgiz játékosok is el szoktak jönni, és ők is játszanak. We are organizing every year a championships in Hungary, and we are inviting usually the Kyrgyz team is coming. They have a very good direction, and they are performing one let's say international game because it's international. Kiutaztunk Iznikbe, Törökországi nomád olimpiára, és a rákövetkező évben pedig Üzbegisztánban egy nomád etnosport világfesztiválra mentünk ki, ahol 4 kökpár játékost kellett csak elvinni, 4 játékos vett ott részt ezen a versenyen, minden országból 4 játékos, és sikerült végre a 4 legjobb magyar játékossal kimenni, és a mongol csapattal, aki azért nem a leggyengébbek között szerepel, egy nagyon szoros eredményt játszottunk, a félidőben még döntetlen volt, aztán 1-0-al nyertek. Ez volt az első olyan eset, hogy belső ázsiai csapattal versenyben tudtunk lenni. Ez nagyon nagy élmény volt. They were also traveling to one of the nomad games was held in Izmir in Turkey, so they were outside also with the Hungarian team with not so big results. But after 1 year, there was a competition in Uzbekistan for the Kökpár and nomad sports. It was not Olympic Games, but it was a high-ranked contest. And there they managed to go with the four of the best of Hungarian Kökpár team, and they got Mongolia. And it's first time in history we were close to get a very good results. You should know that it's very difficult to compete with these countries because they are far away above everyone in the world. But they lose only with 1-0 with the Mongolian team, which is high-ranked, very high-ranked. And at the halftime it was still 0-0. So let's say proudly we lose with 1-0. Igen, ez Kívában volt, Üzbegisztánban, eszembe jutott közben. It was in Kiva, Uzbekistan. Igen. És a lovas birkózásban pedig sikerült megnyerni azt a versenyt. And surprise in the horse wrestling. Auderizták a neve kazakul. De jó, minden. Miért? Lovas birkózás. Oké, azt nem tudom mondani. So Audarispak. Audarspak. So he became number 1, so he won that competition. Birkózás lesz Audarspak. Igen. Sajnos a legutóbbi nomád világjátékokra nem a mi csapatunk ment ki, de nem azért, mert van nálunk jobb csapat, hanem azért, mert azok, akik kimentek, nem álltak ki velünk előtte, és azóta sem. Hogy itt ez hogyan történik, és mind történhet meg, ez a mai magyarországi állapotoknak a következménye. Aki erről szeretne valamit megtudni részletesebben, szívesen elmesél. Okay, I have to translate also this one. So, unfortunately, last year they were unable to go with the best team to Kazakhstan, where we were with our team, because for some reason not the best team go out in Kazakhstan. So, if anyone interested how can this happen, after we close this ceremony, you can ask him, and we'll help with the translation to understand why another team flight out to Astana.
Köszönjük szépen. With this, I pass you the words to Edward. Mi pedig zsánárgőleg készültünk, mert hogy ahogy az etnosport összekapcsolódik, úgy a kultúrában is összekapcsolódunk, és mint testvérnép összekapcsolódunk, és nem farkassal fogok énekelni, bár ő tud farkas üvöltetőről énekelni, hanem zsánárgőleg. Okay, so we have prepared the Janagul 2 songs for you, and because it's not only the sports, the culture is common, and we are going to show you something what we think it's a common heritage tradition. Edo mentioned the joke that he is not going to sing with Farkas because Farkas can also throat singing and screaming, but now they are both together. They are going to mix these two cultures, and more than welcome. It's one of the unique moments in Hungary. You see a Kazakh lady playing on dobra and a Hungarian lady singing. So. És még szeretném, hogy elmond, hogy pár napja próbálom megtanulni ezt a dalt, úgyhogy kérem szépen. Igen. Okay, so she is exercising in a couple of days with the Kazakh words. So please be open-minded because she's gonna make maybe some political mistakes, but she's trying very hard to sing correctly in Kazakh. Egy nőnek mondja, hogy ez a nő lehet nem szerette férfit, és férfi annyira próbál, hogy szeressen magát, azért férfi beírta, hogy akkor is minden megcsinálom, nem kapom ezt a érzést, ami nem adsz nekem. Erről szól. Ez egy kazak szerelmes dal, ami a beteljesült szerelemről szól, már a fiú nagyon szeretni, a lány szereti, de a lány... Jaj, ezt nem mondjuk. Egyszer írjuk, activálj, ez a újra Istenem, activálj. Egyszer írjuk, miért ez a írek hazugság? So this is a love song between a guy and a girl, and it seems that the girl didn't love him back, so he still. Mi volt a vége? Miért nem? Ez a világ hazugság, miért csak egyszer írunk, miért nincs benne ezt a érzést? So they say that he's complaining against the world that we are living only once, so why this love is not inside this girl to show the love to me? He is still hoping that the girl will love her. Him.
apukája néprajz kutató volt, ugye? Igen. Kutató volt. Kazaksztánban 20 éve a kazak hagyományos, kazak életről sokat írt, sokat kutattak. Most szerintem ez nem véletlen, hogy mi itt Magyarországon találkoztunk Eduában, de Kazaksztánban neki apukája híres, Szárkapsaknak hívjuk mi. Sok minden ő is benne életet tette, sokat utazott Kazaksztánban is. És én nagyon akkor Eduával találkoztam, nagyon hálás voltam, ilyen megható érzés volt, hogy itt Magyarországon én lányommal találkoztam. Köszönöm szépen! Yes. So she just said that Edu's father is a really well-known Kazakh ethno folk researcher in Kazakhstan. So a lot of people knows him, and it is not just luck that they met. It's something more deep, something that connects them. And when they got together, when they met each other. Then she already felt that this is like a strong bond that they share, and she's really proud. Jana is really proud that such people exist and does a lot of things to promote the culture and the ethno folk things. So yeah, thank you. I just 2 minutes. They have to leave because they are going to have a concert. Okay. Sorry. Thank you. We are going to meet this guy today in Budapest. If you are interested for a full concert, you can join them. We are going to mention this. And now we will sing one more song. Mondják, hogy van az élő zenének íze, és itt most ilyen jövésmenés van, mert hogy a Karakült zenekarnak nem sokára koncertje lesz, ez nagyon valóságosá teszi a mai világot, és mozgunk benne. Én folytatnám a kapcsolódást a kazak és a magyar, illetve a moldvai kultúrával, az örökségünkkel. Egy moldvai dalt hoztam. So she mentioned that this is so lively, that this is the beauty of the live music and giving concerts, because Karakurt had to leave because they are going to have another concert, so this makes it so real, and she really loves this. So now Eduard would like to connect again the cultures, Kazakh and Hungarian cultures, together via a moldvai song. Amely dal a rózsáról szól, ami pedig a magyar jelrendszerben a nőiséget, a nőséget, a nő finomságot jelenti. The song will be about the rose, the flower, which is actually a metaphor in the Hungarian language to the woman and the female characteristics. Benne van az Isten szeretete, és benne van a női méltóság, amit mai világban igen nagy feladatunk képviselni és élni. It contains the love for God as well as the importance of women's and the women's will and existence. És a valódi értékről szól, ami pedig nem a külsőségben jelenik meg, hanem igazán a belső értékről szól. And it is not just about the outer things that you see, but really the inner values, the inner treasure that we hold inside. Szép
Thank you so much for you and for the really nice touching cultural moments. And yeah, so sorry we had it's a bit longer than we expected the whole presentation, but we are just about to finish it. So we have one last slide about our future, which we already mentioned. We would like to really get to the Kyrgyz 6 World Nomad Games next year. We are assembling teams, and we also want to teach these games, train for these games, and just delegate Hungary as a winner team. So or get the most out of the things. For that, we also encourage you to join our association if you would like. We have some papers, some application forms that you can fill out at the end of the presentation if you like what we do and want to be part of that. We really look for people who are strived about this and would together with us train for these things and share the common vision. And yes. Tehát a céljainkról és a közeljövő terveinkről szeretnék beszélni. Tehát jövőre szeptemberben azt hiszem kezdődik a 6. World Nomad játékok. Ki szeretnénk menni egy ütőképes magyar csapattal, lehetőleg a női-férfi asszikkal vagy ordóval, attól függ, hogy mi lesz. Kapcsolatot építettünk a kötélhúzókkal, most próbáljuk velük és a bothúzókkal, tehát valószínű, hogy az Egyesületünk össze fog dolgozni, és ha leszünk 10, akkor szövetség is lesz. Szeretnénk a kötpárt is valahogy esetleg kijuttatni erre a játékokra, hogy legyen egy igazi ütőképes magyar csapat. Ugyanakkor kiosztottunk az ülésekre, meg itt is van jelentkezési lap. Kimondottan keresünk tagokat, aktív tagokat keresünk, és akik magukévá akarják tenni ezt az erkölcsi kulturális összekötést a kazakok meg a magyarok közre, így áttételesen más belső-ázsiai népekkel is. Szeretnénk kibővülni, szeretnénk aktív tagokat, akik segítenek szervezni. Még valamire szó volt. Igen, a kultúrát is szeretnénk bővíteni, tehát Balázs szerint nem említette, de ő is zenész, ő is keleti dalokat, meg együttesük van, a barátnője, a Tímea is, Zsanárgül egyre többet dombrázik, nem tudjuk még a csapatból ki fog kinőni. Én jó magam népzenéltem, Nagybőgön elég későn kezdtem neki, de én is valamit úgy beleszagoltam. Össze akarjuk kötni, Zsanárgül talán kazak nyelvleckéket is fogadni, hogyha minden igaz, tehát lesznek tanfolyamok, akit ez is érdekel. Vannak itt olyan emberek, akik sportolni akarnak, ki akarnak jönni Kirgizisztánba, Kazahsztánba, a következő 2 évente van ez a nomádjáték. Őket be akarjuk most vonni ebbe az egészben. Úgyhogy
Azt nem említettem ugye, de ezek a játékokra a szerződést kötöttünk a szövetségekkel, és rajtunk keresztül lehet kijutni. Tehát nem nagyon lehet másképp kijutni, csak rajtunk keresztül, és ennek kimondottan örülünk, mert annyira lelkesen csináljuk, meg annyira szívből, hogy a legjobbakat akarjuk kiküldeni. Yeah, just some things I didn't mention, but Attila mentioned. We also look for people who want to participate in cultural things. We have an ensemble as well, and Tima is also playing music. I try to play music as well, and yeah, the main goal is to assemble a nice team with which we can participate in the games and move this heritage forward. Also, you can see a short video. This is Balázs video. Balázs is the one who is making now the ASIC for us. It's very hard to get. Mi angolul mondom? Tehát ezeket Balázs mutatja a cégénél, és nagyon nehéz ezeket beszerezni Magyarországon, úgyhogy nagyon örülünk, mert most gyakorlatilag végtelen mennyiséget ki tudunk nyomtatni, ameddig a pénzünk engedi, mert ez minden egyelőre így saját forrásból megy. Amit nagyon tettől kulturálisan is szeretnénk ezt bővíteni, nem csak a sporton keresztül, hogy mindenképpen keresünk olyan tagokat, akik zenélnek, akik érdeklődnek. Valószínű, hogy egy idő után dombrákat szerzünk be, különböző játékokat, úgyhogy nagyon. Ja, meg ezeket nem semmitetünk, ezzel is ki akarunk jutni, tehát erre egy csapattagokat keresünk, akik értelmesek ahhoz, hogy ilyen táblójátékokat magas szinten. We also want to make a team from the board game, so Thomas Kumalak. It's a bit more difficult, but we would like to teach people that as well and assemble a team like that. So. Yeah, I would like to thank you for your attention. We have follow us on our website. There is a Facebook. We have you could show some name tags that we just threw away. Follow us, contact us if you have any idea for sponsorships, for ideas, or just want to be part of our team. Just contact us. We will reply immediately. So yeah. We have one last thing before we invite you for some food, because azt mondom, hogy még egy dolog. So we have one more thing to show, like a fashion show that Jana, Gül and the ladies. Lassan az végéhez közeledünk, tehát az utolsó programunk egy ruhabemutatom, amit Janárka szervezett le, kazak diákokkal, gyönyörű ruhákkal. Utána mindenkit arra kérjük, hogy ne fusson el, tudjuk el időn van, de annyi ételt hoztunk, Janárka annyi mindent főzött, sütött, meg mi is hozzátettük a magunkét. Egyetek ígyatok, mindent pusztítsatok el, nem tudjuk hazavinni. És utána addig itt maradunk, amíg akinek kérdése van, ki lehet próbálni minden játékot, beszélünk, tagfelvételt fogunk, tehát mindenről lehet beszélni, itt mi itt maradunk addig, amíg az utolsó érdekel. You can talk to us anytime. We free to answer questions in Hungarian, English, Kazakh, German, and Romanian, Spanish. Romanian, Spanish. Yeah. So now enjoy the fashion show, and yeah, we dance. Indul a zene? Thank you. Yes.
Most férfi ruha bemutató lesz, Kazak. Now men dress Kazak. Bizim jigitler, meni jigitler, keremet jigitler, mana biz jigitler, harlanday bizim jigitler, meni bizim jigitler, meni jigitler, keremet jigitler, mana biz jigitler, sekiz Allah'ın sarıla bizim jigitler, meni bizim jigitler, meni jigitler, keremet jigitler, mana biz jigitler, harlanday benim bu kişi alçakın tuz bağlarken şundan bilmem sizden bir adamım hazır benim jigitlerim var o var bütün jigitlerim şurada asfalta Köszönöm szépen. Most olyan különleges ruha bemutató lesz, akkor esküvőt, ilyen mennyasszony ruhával, és öregének különleges ruhája van, és bemutatni szeretnék. Köszönöm szépen! Connected. Şaşkın жүзіңнен бал мінез үлгілісің жымиғаның ұялғаның ұсынғандай қиял бағым жайнай бер жоқасындай тілегім сол бақытты бол айлыққа жанды шын mindig mondja, hogy mongolok vagyunk, vagy afganisztáni vagyunk, vagy pakisztáni vagyunk, mi kazak vagyunk, és nekünk is van saját ruhánk, saját kultúránk, saját nyelvünk, és itt 15 éve élem, mindig bennem volt, hogy mutassam a kazak nyelvében, a kazak hagyományokat. Köszönöm szépen mindenkinek! Köszönöm szépen, akkor itt oldalt jöjjenek nyugodtan, van rengeteg különféle étel, úgyhogy there's all kinds of food on the right side, so please. Most mindenkit arra... Let's... Ибраһим gyere! Legyetek kazakok, egyetek meg mindent, mert ott nagy gazdag. Szeretnék mondani, ez a ház, azerbajdzsáni ház, kulturális ház, nekünk támogattak, és nagyon hálás vagyok. Nagyon köszönöm szépen a Ибраһим úrnak, hogy azonnal nem is láttunk egymást, azonnal telefonon beszélgettünk, és azt mondta, rendben, gyertek. Nagyon szépen köszönjük, Ибраһим. Nagyon szépen. Thank you so much for
very much for coming. It's my pleasure to host everyone here. So, Kazakhs, Azerbaijanis, and all Turkish state councils are friends. So we also always trying to contribute for this friendship. So you're always welcome. Thank you for coming and being with us. Thank you. Nos, először az erős, utána a munka. Igen, megnézem a kocsimat, mert lehet.